Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit Gergő kollégámmal, ismét. 2020-as piaci elemzésünk harmadik részéhez érkeztünk. Az előző két részt Infoboxban megtaláljátok, valahol itt lent alattam. Az első rész a Wi-Fi hálózatokról szólt, a második részben a routing switching témakörét tárgyaltuk, és elérkeztünk a harmadik epizódnál a fix telepítésű kültéri multipont rendszerekhez, ami legfőképpen a wispeket, ISP-ket és rendszerintegrátorokat érinti, véleményünk szerint. Így is van. Na, dagonyázzunk egyet a számokban. Jó, egy jó dagonya. Oké. Folytatjuk az eddig megszokott analógiát. Ubiquiti, Mikrotik és Cambium Networks. Ugye ez a három gyártó, aki a tetemes mennyiségét az éves forgalmunknak kiteszi. Úgyhogy innen közelítünk. Viszont most témakörből adódóan én kiegészítettem néhány egyéb gyártóval, mert itt szerintem relevanciával bír ezen a három gyártón kívül még olyan név, mint például a SIA, Rakom, Ligowave, IgniteNet, Mimosa. Bizony. A kis csikók, az utoljára említett kis csikók, Igen. feltörekvők, próbálkozók, meg a nagyöregek. Inkább próbálkozók, hogy most a számokból látom. Meg a nagyöregek, mint a SIA. Mint a SIA például, Igen. igen. Meg a Rakom is egyébként, az is egy régi gyártó. Úgyhogy nekik is szentelünk egy külön szekciót, és kezdjük a Ubiquiti-vel. Mit szólsz, Geri? Jó ötlet. No, a háromfele szedtük gyártókon belül is a berendezéseket, úgy, mint bázisállomások, klienseszközök és backbone, avagy gerinchálózati Megoldások. Csak annyi, hogy tisztább legyen a kép. Ugye a multipont hálózatoknak a kliensei nagyon sok esetben pont-pont megoldásra is alkalmasak. Ezek nem a backbone-ba vannak tárgyalva, hanem a kliens per PTP megoldások azok ugye össze vannak vonva, amik elsősorban multipont kliensek, de természetesen pont-pont hálózatok is építhetőek belőle, és a nagyobb mikrók, értem ez alatt az inkább az ilyen alumínium öntvényes 5 GHz-es kialakítású dolgok, meg a fölött a 60 GHz-es megoldások, a 80 GHz-es, és köztük ugye a licenszelt sávú rádiókról is szót fogunk ejteni. Én ahol úgy gondolom, hogy fontos, ott majd említem azt is, hogy milyen frekvenciát, vagy milyen frekvencia tartományokat érintenek ezek a berendezések, mert ahogy így kutakodtam, azért látom, hogy ez meghatározó tud lenni bizonyos pillanatokban. Például, ha valaki elhagy valamilyen frekvenciasávot, vagy éppen belép, vagy új frekvenciasáv nyílik meg, és válik használhatóvá, de ez nem sokára ki is derül. Úgyhogy akkor kezdjük a Ubiquiti-vel. Bázis állomások értékesítésébe az történt, hogy 2019-ről 2020-ra 65%-ot nőtt az értékesítési darabszám, mert most végig értékesítési darabszámokról fogunk beszélgetni. Kliens berendezések esetén 43%-ot nőttünk, vagy hát nőtt a gyártó általunk értékesített darabszáma, és a backbone, gerinchálózati megoldások kapcsán pedig 400%-ot ugrottunk meg 2019 és 2020 között. Igen, tehát a Ubiquiti-nél azt érdemes elmondjuk, hogy ugye a 2020-as évünk, ugye a koronavírus sújtotta évünk, ott ugye vagy azt tapasztaltuk, hogy a wispek, akik halogatták a fejlesztéseket, azok nem tudták tovább halogatni, és ebből adódóan a régi NS rendszereket AC-sra cserélték, amennyiben ugye Ubiquiti platformon maradtak. Ez volt az egyik dolog, ami miatt itt megugrott a bázisértékesítés. Másik oldalon pedig ebben az évben kezdtük el értékesíteni az új termékcsaládot, amit hát én azt mondanám, hogy inkább ilyen teszt szintjén vásárolgatták sokan, hogy megnézzék, hogy milyen teljesítmény rejlik a motorháztető alatt. Én úgy tudom, hogy nagyobb skálán még ezek a rendszerek nem lettek telepítve, inkább mindenki csak tesztelgeti. Értem ez alatt ugye az LTU szériát, ami beta állapotú szoftvere miatt igazából még nem tartott, hogy nagyobb skálán telepíteni lehessen. Tehát egyrészt a bázis oldalon, akik elhalasztották a fejlesztést, azok most ugye rá voltak kényszerítve, mert ugye mindenki home office-ba került, otthon nagyobb szükség volt a sávszélességre, ezek a hálózatok, amik amúgy is recsegtek, ropogtak, azok most még jobban tették ugyanezt,
mert ugye sokkal több kliens egy időben sok helyről próbált kommunikálni, nem úgy, mint korábban, hogy az irodából, és aztán csak este fele otthon. A kliens oldalon ugyanez a történet, mert hajtotta föl ugye az AC-s értékesítés, a telepítéseket, hogy megfelelő hálózatok működhessenek az ügyfeleknél, de itt ugyanúgy más projektek is hatással vannak, az ilyen térfigyelő rendszerekhez való pont-pont megoldásként kifejezetten ezeket a klienseket szeretik használni, tehát itt meg az hajtotta föl, de ami igazán durva, az a 400%-os növekvény a backbone-on, igen, és ugye Ubiquiti esetén... Mit írtam ide? Szerintem mit igen. Szó? 60 GHz, azt írtam a papírra. Igen, a Ubiquiti az ugye belelépett a 60 GHz-es üzletbe, és ugye az érdekes, hogy ebben egyébként olyan nagyon sokat nem értékesített. Tehát a Ubiquiti az megjelentetett 3-4 terméket, és nem voltak belőlük nagy szállítások. Én inkább azt gondolom, hogy az Airfiber 5X, ami még ebben a kategóriában versenyez, az, ami viszont nagy számú növekményen ment át az értékesítés szempontjából, mert ugye azokat a hálózatokat, akik jellemzően Ubiquiti-ből építenek, azok nagyon sokszor Ubiquiti backbone-t is használnak, és akkor az AC-s kliensek alá csak ugye... a gerinckapacitásnak is növekednie kellett, hogy az igény az megnőtt. Aha, értem. Szóval akkor itt én odaírtam, hogy 60 GHz, mert ez ott megjelent, de akkor nem csak és kizárólag, sőt, legfőképp ebben az esetben nem a 60 GHz okolható, hanem hogy nőtt a gerinckapacitás. 4-5 termék, nem túl sokat adtunk el a 60 gigás PTP megoldásokból. Na. Tehát a Ubiquiti-ről körülbelül ennyit lehet tudni. Akkor térjünk át a Mikrotikre talán. Térjünk át a Mikrotikre. Jó, no, hát ott is bázisol, de úgy látom, hogy minden adásban van valami ilyen növekmény nélküliség. Itt a Mikrotiknél tapasztalható bázis oldalon 19-ről 20-ra 0, tehát hogy 1% alatti a növekedés, néhány darab különbség van, úgyhogy ott gyakorlatilag 0%. Viszont a kliensek esetén ott 45%-ot nőttünk, tehát ez megint egy elég jelentős növekmény, illetve itt is a backbone eladások az, ahol igazán markáns különbséget látok, viszont itt egyértelműen azt látom, hogy nem 19-ről 20-ra, hanem ez egy 3 évet felölelő változás. Itt sokkal nagyobb növekedés tapasztalható 18-ról 19-re, és 19-ről 20-ra ott már egy kiegyenlített egydigites forgalmi változás százalékban tapasztalható. Itt viszont egyértelműen a 60 GHz az, ami ezt megnyomta, mondom, főleg 18-ról 19-re. Úgyhogy nem tudom, bázison semmi változás, kliensnél jelentős, és a backbone az meg elsöprő. Úgyhogy igen, itt 100%. Itt megint ugyanaz a képlet valahol, ami kiolvasható a termékfejlesztésből. Tehát a Mikrotik a 5 GHz-es Fixed Wireless Access terén nem nagyon tett le semmit az asztalra. Tehát persze vannak új kliensek, amik még egy nagyon picivel megint olcsóbbak, meg egyebek, csak az látható, hogy ezek a termékek nem a magyar piacot érintik igazán, hanem inkább a afrikai, vagy dél-amerikai, vagy egyéb fejlődő országok piacán számít az, hogy most a 33 vagy 34 dollár egy kliens. Magyarországon, meg Európában, meg a világ fejlettebb részein már sokkal fontosabbak a fejlett technológiák, mert itt már eljutottak arra a szintre ezek a hálózatok, hogy nagyon sok kliens, nagyon sok bázisállomás le van telepítve, és már zavarják egymást, és már jóval fejlettebb technológiák kellenek. Tehát, hogyha valaki fejleszt, akkor várhatóan ebbe az irányba megy inkább, mint sem, hogy Mikrotik felé bővítsen. Ez volt a belépési pontja a Cambium Networksnek annak idején. Igen, a Cambium a kezdetektől fogva fejlett wireless technológiákat tesz le az asztalra, de itt visszakanyarodva azért a Mikrotikhez, az elmondható cserében, hogy 5 GHz-en mondhatnánk, hogy tétlenkedik, viszont 60 GHz-en csendesen belopta magát az élvonalba. Mert olyan áru megoldásokat tett le az asztalra, és itt lehet visszakanyarodni 2018-ra, amikor is nőtt 89%-ot a backbone-ba. Hát ugye értelemszerűen előtte nem is nagyon volt neki pont-pont megoldása, most itt az 5 GHz-esek esetén netmetált esetleg belevehetnénk, de igazániból az is egy bázisállomásnak is használható, tehát hogy nem igazán volt. Na arra egy nagyon nagy növekményt hozott, amit a rákövetkező évben ugyanúgy meg tudott tartani, és ez annak a fényében egy érdekes dolog, hogy meg tudta tartani, hogy egész évben szállítási problémákkal küzdött a Mikrotik. Tehát mi nekünk nem volt elegendő árunk végig.
nagyon jól backlogoltunk, tehát hogy folyamatosan toltuk befele a gyártóhoz a rendeléseket, tehát hogy nem tudott szállítani a gyártó, elsősorban ez volt az oka ennek, és így tudta megcsinálni a talán 10%-os növekményét, hogy ellátási lánc problémák voltak folyamatosan a háttérben. Tehát ebbe valószínűleg jóval több lett volna, hogyha a gyártó úrrá tud lenni ezen az ügyön. Egyébként ez a fajta ellátási nehézség, ez a Ubiquity-re is jellemző volt, csak ott az utolsó negyed évben csapódott le mindez, és számtalan rendelésünk ragadt benne, és nem tudtuk az utolsó 2 hónapban az igényeket ilyen módon kielégíteni. Szóval az ottani számok is lehettek volna magasabbak, szerintem jóval magasabbak. Egész egyszerűen. Hát plusz 10-15% biztos benne lett volna. Igen, akár 20. Igen, szóval amit még márciusban úgy gondolt, már mikor elindult ez az egész pandémiás őrület, akkor ugye nagy félelmeink közül az egyik az volt, hogy nem tudnak majd gyártani, a másik meg, hogy majd a szállítmányozással lesznek problémák. Aztán valahogy az úgy elült, meg akkor... Igen, a szállítmányozással nem volt. Tehát maga a logisztikai rész az oké volt. Viszont a gyártók gyártás az egész évben küzdködött. A Mikrotik az kiegyenlítetten küzdködött, szinte márciustól egészen decemberig, a Ubiquity-nél ott megkumulálódott valószínűleg a probléma, és ott meg az utolsó 2 hónap volt az. Ugyanúgy márciusban ott is volt egy behorpadás a szállításokban. Ugye az látható volt, hogy amikor bejött ez a március közepi lezárás, meg igazi pandémia para, akkor jött a képbe az, hogy mindenki elkezdett előre betárazni, nem csak a WC papírt a retail üzletek polcairól, hanem ugyanígy az általunk forgalmazott eszközöket, amivel ugye internetszolgáltatást lehet nyújtani, és ez az összes gyártó készletét tulajdonképpen megfojtotta, tehát nagyon pillanatokat kifogytak a raktárak, és az még egy nagyon érdekes dolog, hogy a gyártók a korábbi évek tanulságai alapján a Fixed Wireless Access-ben nem növekedést prognosztizáltak 2020-ra. Mert a Fixed Wireless Access egy folyamatos lassú csökkenésen megy át világszinten. Ennek ugye ellentmondhatnak a mi saját számaink, amiket esetleg megosztunk, de összességében az látható, hogy ez egy lefele menő, csökkenő piac szépen lassan, fokozatosan, és erre a csökkenő trendre a koronavírus egy irgalmatlan fejlesztési igényt húzott rá, pont az előbb említettek miatt, és ugye nagyon nehéz reagálni, tehát amíg egy gyártó az még nehezebben forecastol, mint egy... Meg tervezi a gyártás kapacitást egész évre. Hát hogyne, hát amíg egy internet szolgáltatónak mondjuk, hogyha forecastolnia kell az igényeit, akkor meg tudja mondani, hogy 2-3 féle kliensből hány darab, meg bázisállomásból, meg nem tudom milyen kábelből, meg csatlakozóból esetleg, meg még nem akarok persze elbagatizálni, de jóval limitáltabb darabszámú terméket kell terveznie, hogy mennyit kell vásárolnia, addig akár csak egy darab kültéri eszközben lehet 100-200 darab kis alkatrész, amit az ottani beszerzőknek ugyanúgy előre sok hónappal, és nem csak 1-2 hónappal, hanem 6-8-12 hónappal előre le kell adni az igényt a chipgyártóknak, meg az alkatrészgyártóknak. És hogyha az nem történt meg, mert egy csökkenő trendre akartak tulajdonképpen felelni, akkor az a behorpadás az megtörtént mindhárom gyártónál. Igen, tapasztaltuk is. És mi újság még mielőtt itt lezárnánk ezt a topikot, a 19-ről 20-ra plusz 45% kliens darabszám. Nagyon, nagyon érdekes a dolog. Hát én azt gondolom, hogy alapvetően itt is a pont-pont megoldások egy részben elvitték a forgalmat, és amúgy meg ugye azért azt tudni kell, hogy van egy lentkerék hatás a piacon, tehát attól függetlenül, hogy mostanában nem fejleszt senki Mikrotik irányba, az nem azt jelenti, hogy nincs nagyon nagy mennyiségű bázisállomás letelepítve, ami termeli a bevételeket az internetszolgáltatóknak. Na azokhoz a hálózatokhoz ugyanúgy klienseket kell szállítani. Tehát, és ugyanez a koronavírus hatás, azt gondolom begyűrűzhetett, hogy esetleg AC-s kliensre váltottak, vagy akár csak a még több bekötést több bekötés, igen, erre gondoltam kellett megoldani. Ami itt például látható volt nagyon a Mikrotiknél, hogy az LHG széria az nagyon megugrott, az arra való igény. Tehát ugye, és főleg az XL, tehát a legnagyobb méretű parabolával megáldott LHG. Várhatóan itt is arról van szó, hogy egyrészt már csak az új klienseket már inkább úgy kötjük, hogy sokkal nagyobb legyen a passzív nyereség
a linkben, a link büdzsében, mint sem a rádiós adóteljesítmény, amire egyébként korábban optimalizált a Mikrotik leginkább, amivel egy sokkal optimálisabb működés érhető el, hogyha passzív antenna nyereség növekedéssel optimalizáljuk a hálózatunkat, és ez látható, hogy a piac megértette most már, hogy nem a kimenő teljesítményekkel operálunk, ha jó hálózatot akarunk, hanem inkább az antenna nyereséggel. Egyébként is kevesebb zajt okozunk önmagunknak. Igyekszünk megérteni 2020-at a partnereink szemszögéből is, és a sales csapat az folyamatosan kérdésekkel bombázza a partnereket, és a szolgáltatók egyértelmű visszajelzése az, hogy vagy legalább ugyanakkor árbevétel, de jellemzően növekményt könyvelhettek el 2020 során árbevételben. Szóval igen, ez egy szerencsés. Láthatóan ez jól prosperált a válság első évében ez az iparág, legalábbis ez a része. Jó, szóval Cambium Networks, ő a harmadik, mind bázis, mind kliens oldalon növekedés, 2019-2020 bázis eladások darabszám plusz 86%. Pedig már az előző év sem volt egy sétagalop. Igen. Ott egyébként inkább 17-es adataink nincsenek, de tudom, hogy 17-ről 18-ra nőttünk jelentőset, ott is volt növekmény, de itt ami visszatérő nagy növekmény, ez a 19-20. Kliensbe is 24% egyébként, az sem egy kis szám. Megbomba, viszont egy jelentős csökkenés, de hát őszinte beszélgetés, mindent elmesélünk és mindenről számot adunk, ott 67%-ot csökkentünk. Egyébként a backbone-oknál az a 3 GHz-től 26 GHz-ig terjedő frekvencia tartományról beszélünk, és 3, 5, 6, 11, 13, 18, 23, 26. Úgyhogy biztos, hogy annak is van valami oka. Szóval óriási bázisnövekmény, egyébként egy 24%-os kliens, és egy drasztikus visszaesés 19-ről 20-ra backbone-ba. Cambium. Bázis oldal, felhajtó ereje az volt, hogy az AC-s megoldásokra, az AC Wave 2-es ugye bázis oldali megoldásokra egyrészt csináltak végre rendes promókat a Cambiumosok, egyrészt, másrészt ugye szükség volt ugye a bázis oldali kapacitás növelésekre, erről már beszéltünk, és ezen kívül volt egy kifuttatása a korábbi LPMP 2000-es szériának, azt jelentett még nagyon sok darabszámot, ami az eladásokat érintette, és ami még egy szintén nem elhanyagolható dolog volt, hogy ugye bejelentették, hogy a Elevate, mint szoftveres megoldás, annak vége lesz. És most még az utolsó évben elég sokan beleugrottak, és meglévő Mikrotikes vagy Ubiquiti klienseiket egész egyszerűen az Elevate szoftver segítségével ugye az Cambium LPMP bázisra csatolták, és a kliens oldalt nem is kellett lecserélni feltétlenül, de mégis nagyon gyorsan tudtak reagálni a növekvő igényekre egy szimpla bázis cserével. És ezt jó páran megejtették az országban, és egyébként hozzátenném itt nagyon fontos, hogy az országhatáron túl. Mert ugye a Cambium értékesítésünk nem annyira Magyarország nehéz, hogy így fogalmazzak, tehát van egy elég jelentős rész, ami Európába megy, a mi értékesítésünkből, és van egy elég jelentős rész, ami egyébként meg Afrikába megy. Így van. És ebből adódóan ez nem annyira koherens és egyértelmű és azonos piaci mozgásoknak az eredménye, vagy a leképezése, amit itt látunk, de amit belföldről el lehet mondani, azok ezek a hatások voltak. Ezek nagyon sokszor az európai körülöttünk lévő országokban ugyanúgy jellemző volt, ez esetben ugye ugyanúgy számítanak ránk, mint master disztribúció. Afrikában egyébként jelentős csökkenés volt, és annak ellenére nőttünk így. Jó, tehát bázis oldal ez. Kliens oldal plusz 24%. Azért nem volt a bázisokhoz mérhető növekmény, mert hát egyrészt elmondtam, hogy nem kell feltétlenül klienst venni ahhoz, hogy LPMP és szinkronizált rendszerünk legyen. Most itt az Elevate-re gondolsz. Itt az Elevate-re gondolok. De az is látható volt, hogy az NS kliensek azok leáldozóban vannak, tehát az egy ilyen csökkenőadást mutat, az AC Wave 2-es kliensek meg még nem tudtak elkezdeni nőni igazán, mert az olcsóbb AC Wave 2-es kliensek azok tulajdonképpen most fognak jönni évelején, és azok fogják majd igazán felhajtani. Ugye ez egy tipikus gyártói termék stratégia, van egy ciklikusság, bejelentem az új technológiát, ahhoz magasan árazom a klienseket, a bázisokat, és utána, amikor már kifutó félben van az a generáció, lefelé áldozik a csillaga, jön már láthatáron, már horizonton van az új utód,
akkor abban a pillanatban fogok bejelenteni, mint ez most is történt a Cambiumban, meg egyébként egy generációval korábban is megtörtént, akkor jelentek be csökkentett kapacitású, vagy light megjelölésű, vagy bármilyen más, de olcsóbban elérhető klienseket, és ez egyébként még rúg egyet az AC Wave 2-es eladásokon a végén, főleg, hogyha ugye megfűszerezzük azzal, hogy majd az eljövendő AP generációkkal is kompatibilisek a mostani eszközök, tehát ez egyébként egy elég jó ilyen befektetés védő koncepció a Cambiumnál. Nem kell mindig kliens cserélni, csak akkor, hogy tényleg elromlott, vagy hogyha nagyobb kapacitást akarunk, de a rendszer működik a régiekkel is. És ezért van az, hogy a kliensek nem nőttek olyan arányban, mint az AP-k. Backbone oldalon az egy nagyon masszív csökkenés. -67. Az nagyon-nagyon durva. Ugye ennek szintén több oka van. Van egy belföldi oka, van egy olyan 3,5 GHz-es licenc tulajdonos az országban, aki Cambium eszközökből telepített pont-pont megoldásokat korábban. Igen. Ez a frekvencia, ez kivonásra került lényegében, mert ugye az 5G jön, és ebből adódóan már nem tudják ezeket telepíteni. Ez eleve csak egy olyan előkoncepció volt, hogy addig, amíg az 5G nem jön, addig valamit kell kezdeni a drágán megvásárolt sávval. Tehát igazániból ez egy olyan dolog volt, ami láthatóan nagyon időlimites volt. Tehát egyrészt jelentős mennyiségű 3,5-es pont-pont megoldást már nem tudtunk értékesíteni, azon kívül a licenszelt sávú Cambium megoldásokat kizárólag szinte Afrikára értékesítjük. Tehát amúgy Európában a SIA és a Rakom az, ami egyeduralkodó, legalábbis a mi portfóliónkat tekintve. A Cambium Networks az nem ment belföldön. Egyébként a felsorolásban nincs is benne, de van nekik IBAN megoldásuk is. Abban nem is nagyon adtunk el. Mert hát ugye a SIA annyira erős versenyző ezen a piacon, hogy nem volt versenyképes itthon. Szóval a pont-pont mikróknak a maradéka, ami még fontos tud lenni, azok az 5 GHz-es mikrók. Ugye a PTP 550 az szintén a pályája vége felé jár, de nagyon érdekes, hogy most lett jó a szoftver hozzá, tehát akik csalódtak, azok nem vették, akik folyamatosan használták, mert vettek és tesztelték és üzemeltették, azok tulajdonképpen elkezdtek többet venni, de ez már nem egy felhajtó erő volt, hanem láthatóan csak egy ilyen utolsó mozgolódás. Most meg már jönnek az AX-es történetek, tehát hogy ott meg kérdéses megint, hogy mi lesz azzal a termékvonallal. Az AX-es széria még nem jött meg, az most érkezett meg januárba, pontosabban talán csak februártól valahogy így fogjuk tudni értékesíteni, mert egyébként már hajón vannak ezek a termékek. Szóval itt is egy átmenet van, és ebből adódóan 5 GHz-be se tudott nagyot kanyarítani a gyártó. Pont megoldások esetén legalábbis. Oké. No, hát ennyit a nagy hármasról. És akkor ugye említettem a videó elején, hogy itt azért a három alapgyártó ez kiegészül, mert hogy relevanciával bír egyéb további néhány gyártó. Itt arra gondoltam, hogy SIA Rakom témakört azt tárgyalhatjuk nagyjából egyben, mert az... Eleve vannak összefüggések. Igen, ott vannak logikai összefüggések, és hát sajnos a Lego Wave Ignite-Net Mimosa 3-ast is tárgyalhatjuk egybe, ott egy szomorúbb oka van a közös halmaznak, majd rákérdezek, mert itt tényleg megdöbbentő számokat látok a papíron, szóval, hogy SIA-e, rádiókban is, ugye itt 24, 38, 80 GHz, 11-13, 18-23 klasszikus licenszelt sávok. Jelentős csökkenés folyamatosan 18-19 mínusz 44%, 19-20 mínusz 57%. És akkor itt van az összefüggés, mert mindeközben párhuzamosan Rakom, 18-19 538%-os növekedés, tehát majdnem meg 5,5-szereztük a forgalmunkat, és azért még egy 9%-ot így 19-ről 20-ra nőttünk, itt is ugye akkor inkább azt mondanám, hogy a 3 évnek a produktuma az, ami lenyűgöző, és hát engem ez arra enged következtetni, hogy az egyik bele crosszolt a másiknak a sikerébe. Igen. Na, hogy volt ez, Geri? Hát ugye eleve érdemes először kontextusba helyezni a két gyártót. A SIA-e az a világ legnagyobb licenszelt mikrogyártói közül tudomásom szerint az 5. vagy a 6. Addig a Rakom az nagyon sokadik. Tehát a SIA az már benne van a nagyok között, és ebből adódóan ők a termékfejlesztésüket ahhoz igazítják, ami a nagy
telkó piacon irányadó. De szélesebb is a kínálatuk, mert a Rakomnál 17 meg 24 GHz, legalábbis amit eddig produkáltak, meg amit mi eladunk. Igen. És a Xiaomi-nél meg, hát, mint említettem, a teljes rádióspektrum gyakorlatilag. Tehát a Xiaomi eleve csak azért tudott egyébként meghatározója lenni a WISP piacnak, mert ugye a licenszelt mikrok jellemzően ugye a telkó piacra gyártódnak, és nagyon kis százalékban kerülnek ezek a mikrók rendszerintegrátori, vagy WISP, vagy alternatív szolgáltatói közegbe. És ugye egyrészt az volt látható, hogy a Xiaomi-nek az Alpha Plus egyébként nagyon-nagyon öreg platformja, ami körülbelül 8 éves volt, amikor utoljára értékesítettük, tehát 8 évet futott az a termékportfólió. Ebből adódóan ugye teljes spektrum, tehát az egész licenszelt sávra a legaljától a legtetejéig volt válaszuk, Alpha Plus néven, és volt nekik 24 GHz-es megoldásuk is, viszont ezt nem vette föl a telkó piac, tehát ezt a terméket kifejezetten, és egyébként nem is volt igazi 24 GHz-es rádió, ez egy mellék téma, mert igazából ez egy áthangolt 23 GHz-es rádió volt, de mindegy. A lényeg, hogy a 24 GHz-es termékek mentek a WISP piacra. Viszont annyira kevés mikrót adtak el így is, hogy az új fejlesztéseikben már ezt az irányt ezt kivették. Tehát a 24 GHz-et ezt nem vették iránynak, hogy ezt kéne egyáltalán fejleszteni. És itt lépett be a Rakom, mert ugye a Rakomnál az volt, hogy a Ray 2-es 360 megabites mikró, valamint az annál egyébként egy picivel fejlettebb, ám de nagyon öreg, 1024 QAM-os 420 megabites mikró versenyzett a piacon. És nagyon-nagyon verte a Xiaomi a Rakomot, mert árban körülbelül ugyanott helyezkedtek el, csak ugyanolyabb kapacitást adtak. Na ez az, ami megszűnt, mert amikor belépett a Ray 3, amit egyébként évekig fejlesztettek, és nagyon sok késést mert hogy szenvedett ugye a ott gyártó. meg egy rossz lapra tett a Rakom, az, hogy ott azért... Az megint egy történelmi dolog, hogy ők azon buktak el 2 évet, hogy emlékeim szerint Broadlink chipre fejlesztették a Ray 3-at, csak közben a Broadlink alól kirántották a lábat, és nem mennék bele a részletekbe, de az a lényeg, hogy az a chip, amire fejlesztettek éveken át, arra azt mondta utána a Broadlink, hogy bocs, felejtő, és akkor fogtak egyet, és újra terveztek, és abból lett a Ray 3, csak emiatt kellett plusz 2 év körülbelül nekik, hogy összekapják magukat. Viszont az annyira sikeres lett a Ray 3, mint a Ray 2 egyébként korábban, by the way, de az öregedő 24 gigás Xiaomi-t azt értelemszerűen kenterbe verte, mert ugye gigabitet kínált, míg a másik csak 400 megabit körüli kapacitást. Árban megint ugyanott tartottunk, hogy azonos volt. Ez az oka annak, hogy a Xiaomi pont-pont megoldások a földbe álltak lényegében, mert a legnagyobb rész az 24 GHz volt korábban, ezt tulajdonképpen átvándorolt a Rakomhoz, míg a licenszelt mikrók ISP-k általi felhasználása szintén beleállt a földbe, mert amíg még év vége felé egy-egy nagyobb WISP vett nagyobb számú licenszelt mikrót, akár kis kapacitásút is, mert annyira olcsók voltak és kellettek projektek, amihez ezt kellettek, addigra ezt már nem csinálták 2020-ban egyáltalán, valamint megint visszautalok az 5 GHz-es és a Wi-Fi szabványok fejlődésére, hogy közben olyan potensek lettek az 5 GHz-es megoldások a Wi-Fi szabványok fejlődése miatt, mint amit láthattatok az ISP Labben, hogy 180 megabit kihozható egy 64 csomagméret mellett egy AX-es 5 gigás pont-pont linkből. Most már nem feltétlenül egyértelmű, hogy most... Cambium. Igen, ez Cambium. Igen, Force 425, bocsánat. Tehát, hogy már nem feltétlenül egyértelmű, hogy el kell menjünk a licenszelt sávok irányába, pláne, hogyha van most már 80 GHz-ünk is, meg 24 GHz-ünk is, tehát, hogy itt egy teljesen elfordulás volt a licenszelt sávoktól a WISP-ek esetén. Tehát ez is egy ok. Azon kívül az E-band az viszont nőtt. Tehát az E-bandben viszont nagyon-nagyon jó terméket tett le az asztalra a Xiaomi. Ugye 1 és 10 gigabit full duplex, bocsánat, 2,5 és 10 gigabit full duplex kapacitású rádiókat hoztak. Ezek nagyon szépen megindultak, de közel se tudták azt a darabszámbeli csökkenést ellensúlyozni, ami közben meg végbe ment. Tehát ez egy ilyen biznisz, ez volt. Itt a Xiaomi-nek tulajdonképpen egy kicsit csökkentek a lehetőségei, meglátjuk 2020 az majd milyen, vagy 2021 majd milyen lesz, de erre még rájön egyébként megint a koronavírus, mert egész évben szállítási nehézségekkel küzdött a Xiaomi. Ugye olaszországi gyártó lévén az ottani pandémiás helyzet az borzalmas volt,
és ez nagyon erősen. Tehát, de olyannyira, hogy ahhoz képest egyébként a Ubiquity-nek, meg a Mikrotiknek a szállítási nehézségei, azok elhanyagolhatóak. Igen, amit a SIA elkönyvelhetett. Milyen iszonyatos féléves csúszások, vagy 8 konkrétan, hónapos, elképesztő. Igen, tehát konkrétan féléves lead time-ot jelöltek meg júliusban egy rendelésre, és reméljük, hogy tudják teljesíteni. Tehát láthatóan nagyon megcsúsztak. Ennek egyébként van azért egy ilyen chipgyártói vonzata is, ami ugye még ilyen gépon vonalakat is érint. Tehát, hogy itt a pandémia a telco berendezések piacát azért jobban megtépázta, mint az ilyen kisebb csikók, mint Ubiquity, Mikrotik, Cambium piacát. De a lényeg, hogy a SIA ebben például jobban kivette a részét. Rakom ugye felfutás, megcsinálta még a növekményt is, tehát tényleg gyönyörű szépen teljesítettek a 24 gigás linkek. Annyit még hozzátennék, hogy most jönnek még licenszelt sávú megoldások, de szerintem már nem fognak különösebben labdába rúgni, és az még egy ilyen kvázi nyílt titok, hogy ők azért kacérkodnak az E-banddel, mint a mostani mainstream fejlesztési iránya ezeknek a gyártóknak. Tehát várhatóan valamit letesznek majd az asztalra, és akkor meglátjuk, hogy ők még hogyan tudják magukat pozícionálni a piacon. Jó, hát izgalommal várjuk a 2021-et ebből a szempontból is. És akkor végül, de nem utolsó sorban, LigoWave Ignite.net Mimosa. Vagy végül, de nem véletlenül végül, és utolsó sorban. Igen, de nem akartam ezt így megfogalmazni. Ignite.net Mimosa az életünkbe azért később érkezett meg, mint a LigoWave. A LigoWave-vel hosszú-hosszú, boldog és sikeres közös múltat tudhatunk. Így van. Magunk mögött sajnos. Az Ignite.net és a Mimosa az egy későbbi szerelem. De hát azt kell, hogy mondjam, hogy mind a három gyártó esetén jelentős csökkenést látok évről évre. Ez nagyjából úgy néz ki, LigoWave 5 GHz, Mimosa, illetve Ignite.net az 60 GHz, a Mimosa pedig ugye 24 GHz, illetve 5 GHz. És a LigoWave, akkor itt megint 18-ig visszamegyek, mert hogy ez egy tendencia. Mínusz 56%, tehát 56%-ot csökkent a forgalom 18-19-re, és 85-öt idénre, tehát 19-ről 20-ra. Ignite.net-nél 18-ról 19-re 36%-ot csökkentünk, és további 82%-ot 19-ről 20-ra. Mimosánál pedig 29%-ot csökkentünk 18-ról 19-re, és további 20%-ot 19-ről 20-ra. Szóval egyik sem biztató. Igen. Mindegyikről érdemes pár szót ejteni, de nem véletlenül vannak egy lapon ezek a srácok. Tehát egyrészt a LigoWave tényleg egy gyönyörű múlttal rendelkező, főleg a mi portfóliónkban egy kiemelt gyártó volt, és ugye ezek azok a kisebb gyártók, akik láthatóan nem tudják már tartani az iromot azzal a fajta R&D költségekkel, hogy a víz felszínén maradjanak, és egyébként még pénzügyi nehézségeik is voltak. Tehát itt a LigoWave az konkrétan közel csődöt jelentett év eleje felé valamikor. Számtalan szakember mind a fejlesztés, mind az értékesítés, kereskedelem oldaláról átigazolt más gyártókhoz. Hát igen, személyes ismerettségünk révén végigkövettük. Igen, és ebből adódóan egyébként eléggé megbicsaklottak a fejlesztések is, tehát most elvileg, ha minden igaz, egyébként most talán, mint hogyha összeszednénk magukat, de mi most már nem merünk bízni és számítani rájuk. Tehát, hogy nem tudjuk, hogy most a jövőre is jelentenek-e még itt a pandémia alatt még egy csődöt, és akkor most eladtunk nem tudom hány rádiót, és nagyon sok ügyfélnek azt mondtuk, hogy ez jó lesz, aztán mondjuk a gyártó közben kicsúszik a support, meg a fejlesztés, meg a garanciás ügyintézés, a javítás, az egyebek. Tehát igen, a felelősségünk van, itt nem van magunk irányába, hanem nyilván az ügyfeleink irányába is. Tehát ha mi már látjuk, hogy ilyen hanyatlásnak indul egy cég, és egyébként ezúton kívánjuk, hogy ne így legyen, és fordítsanak egy nagyot, akkor kutyakötelességünk azt a portfóliónkból szépen lassan, vagy azonnali hatállyal bevonni, és olyat nem értékesíteni, amit tudjuk, hogy hosszú távon nem üzemeltethető, nem fenntartható. Igen. Bármennyire is menne akár még bármelyik termék. De az a baj, hogy előre vetíthető, hogyha az AX-es fejlesztéseiket nem tudják időben letenni az asztalra, az AC-set sem tudták. Egyébként már ott is csúszások voltak, mindegy. A végén az a termék beért és elég sikeres lett. Az AX-est, ha nem tudják letenni megint időben, akkor megint kiesés, és közben azért a Cambium már ott tart, hogy jóval olcsóbb termékeket tesz le. Most már a gerinchálózati megoldásokhoz nem kell LigoWave-hez fordulni, tehát hogy szegényeknek csúszik a piacok. Egyébként a Wi-Fi for EU-n nagyon elcsúsztak szegények, mert azt nagyon-nagyon nyomták, hogy ők a Wi-Fi for EU-ba a Wi-Fi-s termékeiket arra fejlesztették meg egyebek.
Aztán, amikor kijött a műszaki specifikáció, akkor hirtelen mintha elvágták volna őket, mert akkor kiderült, hogy akkor ők mégse jók erre. Attól még fejlesztették csak. Fejlesztették, csak sajnos nem értek fel a kerítés fölé, hogy benézzenek ebbe a kertbe. Tehát a League of Wave valahol itt több irányban elcsúszott egyszerre, szét. Az IgniteNet-nél az egy másik történet, mert ugye az IgniteNet az SMC, mint óriási egyébként gyártó. Igen, egy óriási gyártónak a egyik márkája lényegében, és most is, hát egyrészt ugye van egy saját portfóliójuk, startupként ugye mentek egy darabig egyedül, utána felvásároltak őket, de a lényeg, hogy a Metrolink széria az jó is volt a maga idejében, csak közben megjött a Mikrotik, tehát óriási piacvesztésen ment át a 60 GHz. Ők próbálták lekövetni ezt a fajta versenyt, de nem nagyon tudták. Mindamellett pedig tépázta a hírnevüket a egyes megbízhatósági problémák, ilyen RMA ügyek, amit egyébként nagyon jól kezeltek le. Hát igen, ott komplett szállítmányok kerültek visszahívásra, de minden esetben egyébként megfelelő módon lett kompenzálva. Tehát jól kezelték, láthatóan mögöttük volt a pénz, hogy jól kezeljék az RMA ügyeket, mert például kiterjesztették szó nélkül 1-ről 2 évre a garanciát egy adott időpillanatban, hogy visszanyerjék a vásárlói bizalmat, de ettől függetlenül egy korábbi széria RMA problémái még mindig súlykolták a megítélését a gyártónak, tehát sajnos nem nagyon tudott kijönni ebből, mi pedig szintén csak kockázatot láttunk benne, és elkezdtük ezt leépíteni. Egyébként az, akinek vannak ilyen linkjei, és számíthat ránk is, de mi már nem fogunk erre stratégiát építeni, az látható. Hát legalábbis egy jó ideig. Igen. Egyébként elérhetőek a termékek, hogyha kell, akkor tudjuk szállítani, de nekünk mi most már nem tesszük fókuszba ezt a gyártót, addig, amíg ezeken a gondokon nem lesz esetleg úrrá. Egyébként új fejlesztéseket mutattak be, kíváncsi vagyok a kifutására ebben az AY-os 60 GHz-es multipont fejlesztésben ők is próbálnak egyébként szeletet hasítani. Jó, IgniteNetről ennyit. Mimosa. Mindig a Medusa el. Igen. A Mimosa az szintén egy szenvedő alanya volt ennek a wireless piacnak. Nem példázza jobban ezt az a tény, hogy ugye alányult az Airspan, tehát őket is fölvásárolták, mert hogy nem nagyon muzsikált az a üzleti koncepció, amit ők letettek az asztalra. Bár néha meg azért vásárolnak föl valakit, mert muzsikál a koncepciót. Tehát ezek az ilyen... Igen is, meg nem is. Igen. A Mimosánál ez egy jó kérdés. Mindenesetre Magyarországon nem ért piacot a multipontjuk, az látható. A pontban a 24 GHz-ben, meg a egyéb 5 GHz-es szériában ott felmutat némi növekményt, de igazából nincsen nekik olyan unique feature-ük, vagy valamilyen megfelelő, ami miatt a nagygyártók felé nem lehetne őket kiváltani. Tehát ők nem tudom, hogy mit tudnak majd letenni az asztalra ahhoz, hogy tényleg megkülönböztessék magukat a többitől. Ugye nagyon nehéz fába vágták a fejszéjüket, mert multipont hálózatot szeretnének úgy, hogy kisgyártó beszállítani a Ubiquiti Mikrotik Cambium piacára. Tehát ez egy nagyon nehéz tönk, amiben a fejszét vágták. Igen. Na hát röviden, vagy inkább nagyon hosszan? Ez biztos, hogy sok volt az információ, meg ugye több gyártót is dolgoztunk föl. Az egyértelműen látszik, hogy a koronavírus helyzet az jelentősen belekavart az üzlet ezen részébe. Hogyha most így visszamenőleg, és ezen már sokat beszélgettünk korábban a kollégáimmal, lehetett látni, hogy ez a fix telepítésű vezeték nélküli hálózatok témaköre, ez hát nem azt mondom, hogy elhanyagolt, de csökkenő volt az árbevételünk esetén, ahhoz képest, hogy közben meg a Wi-Fi baromira erősödik, ugye új üzletágak is megjelentek nálunk, jó, ez mondjuk Access Point Kft. Specifikus, de évről évre azt láttuk, hogy egyre kevesebbet értékesítünk, és ennek megvannak a pontos okai, tehát hogy ez a piaci változások. De 2020 mindent felülírt, ahogy ezt mondtad korábban, mert még jobban felértékelődtek a bármilyen típusú kommunikációs hálózatok, és hát ennek ugye ebben helyet kapott a vezeték nélküli technológiák alkalmazása is, úgyhogy egy ilyen új lendülettel most megint magához képest abszolút csúcson van ez a területe. Visszatért, azt lehet mondani. És a szakmánknak. Meglátjuk, hogy mit hoz 2021. Ez biztos, hogy sok fejlesztés
van, ugye itt vannak új frekvenciák, nem tudom, esetleg valamit akarsz még így összességében ehhez hozzátenni. Igazából, hogyha 3 nagy gyártót kicsit össze akarjuk gyúrni, akkor az látható, hogy a Cambium az már most láthatóan olyan fejlesztéseket tesz le a közeljövőben az asztalra, amit nem fog tudni beérni mondjuk a Ubiquiti, mert a Ubiquiti-nek ez az LTU-s fejlesztési iránya, ez sajnos, én úgy gondolom legalábbis, ez sajnos egy kicsit elkésett. Tehát nem vonultatja fel azokat a fejlett vezeték nélküli megoldásokat, technológiákat, amikre szerintem igény van. Igazából a Ubiquiti az most tett le az asztalra egy Cambium által PMP-nek nevezett FCPGA rendszert, ami ténylegesen nagyobb kapacitást tud, mint a Wi-Fi alapú NS, vagy fejlett technológiák nélküli AC-s rendszer, de már egy AC Wave 2-essel bőven összemérhető a mostani csúcs, és nincs olyan kifutása már ennek. És közben ezt fejlesztették nagyon sok éven át a saját bevallásuk szerint, ami azt jelenti, hogy egy ehhez képest fejlettebb dolgot most megint nagyon sok ideig kéne továbbfejleszteni, de közben meg már 1-2 évre itt van egy olyan generációváltás a Cambium részéről, ami meg aztán földbe szántja azt a fajta technológiát, ami most jelenleg a piacon elérhető, és ha már mondjuk nem vesszük elő a most elérhető Medusa technikát, tehát a 14x14-es MUMAIMOS megoldásokat. Szóval nem tudom, hogy a Fixed Wireless Access-ben meddig tud még a víz felszínén lenni a Ubiquiti, de nem gondolom, hogy sokáig. A Mikrotik meg láthatóan már évekkel ezelőtt elengedte ezt, és nagyon jól tette egyébként, mert más piacokon, tehát ő például belelépett ugye a 60 GHz-be, belelépett a LTE-be, és ott viszont olyan előnyre tett szert, olyan irgalmatlan növekményt csinált meg, amivel lényegében ellensúlyozza. Igen, mert ugye a technológiailag rendben van, és árértékarányban meg verhetetlen. Pláne, így van. Így van. Tehát ott ők nagyon ügyesen idomultak bele abba a 2 piaci résbe, ami tulajdonképpen látható is volt. Tehát, hogy a fejlődő piacokra mi akkor a régi technológiát leolcsósítjuk, diszkontáljuk, akkor Afrikába, meg Dél-Amerikába oda lehet szállítani sok ezresével a klienseket, meg a bázisokat, oda még jó lesz, Indiába, ilyen helyekre esetleg, és amúgy meg mi Európában meg az LTE vonalon mozgunk, ami meg létrehoztak egy olyat, ami korábban nem volt. Tehát ilyen áron, ilyen megoldásokat, hát térfigyelőket raknak bizonyos esetekben LTE-re. Tehát, hogy ez korábban nem volt opció. Tehát láthatóan ebben nagyon ügyesek voltak. A Cambium az megy tovább a nagyon fejlett 5 GHz-es rendszerek irányába, elképesztő azok, amik jönnek. A Ubiquiti meg láthatóan a Wi-Fi irányába fókuszál jelen pillanatban, mert nagyon erős versenyhelyzetbe került, és itt tud szerintem jelenleg dominálni. Oké. Hát a többieket meg majd meglátjuk, kívánunk sok szerencsét a lemaradóknak, akik meg egyéb nehézségekkel küzdenek, lásd mondjuk Xiaomi, azoknak meg hát szintén sok sikert kívánunk, reméljük, hogy helyreáll a világrendje, összességében is, meg ebből a szempontból is. Na ez volt a fix telepítésű hálózati rész, immár a 3. Ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra, és köszönjük szépen, hogyha ezt megteszitek. Illetve nyomjatok csengőgombot. És a következő adásunk az a passzív hálózati elemek, kiegészítők, optikai hálózatok, rezes hálózatok, akkor mi? Gyenge áramú rendszerek. Kiegészítők, rekkek, szerelvények témakörében lesz. Egy rendkívüli vendéggel. Paulik Olivér személyében. Úgyhogy várjuk Olivért a stúdióban. Izgalmas részletekkel világít rá, hogy hát azon a területén a hálózatfejlesztésnek mi történt az elmúlt 1-2 évben, és mi várható. Úgyhogy 1 hét múlva ismét találkozunk. Köszönjük szépen a figyelmeteket. Sziasztok! Sziasztok!